A Bács-Kiskun vármegyei első osztályban szereplő kiskörösi LC-n női csapata március 9-én a Jánoshalmi Aranybácska MB2-es gárdájával mérte össze erejét egy edzőmérkőzés keretében a Revalupál sporttelepen. Aranybácskáról annyit kell tudni, hogy ők az MB2-es csoportban szerepelnek, bajnokságban szerepelnek, és az volt a kérésük, hogy ha lehetséges, akkor ugye teljes pályára játszunk, ugye ez egy picit szokatlan volt számunkra, mert ugye mi szűkített pályán játszunk a Megye 1-ben, de én is úgy voltam el, hogy egy edzésnek fölérő jó mérkőzést játszunk. A nagy pálya szokatlan volt a lányok számára, így az első fél időben nem tudott érvényesülni a kiskörösi együttes. Mondhatni csak kergettük a labdát, és ugye Aranybácska meg erre van felkészülve, bajnokságukban így játszanak, úgyhogy az első fél idő az egy 6 vagy 7 nullás eredménnyel zárult, és akkor a második fél időt megkértem, hogy akkor lehetne esetleg a második fél időt a mi bajnoki rendszerünk szerint szűkített pályára 5-2-es kapura játszhatnánk. Ennek köszönhetően a második fél idő 1-1-es döntetlennel zárult, az edzőmérkőzés nagyban hozzájárul a KLC csapatának felkészüléséhez, melynek játékos keretében számos változás történt az elmúlt időszakban. Jött hozzánk több új játékos is, jött egy lány Bugacról, jött egy lány, aki nemrég kezdett el focizni, és szeretne csatlakozni hozzánk. Egy játékosunk jött még Szekszárdról, Varga Petra. Emellett Paksról is igazolt új játékos a kiskörösi klubhoz. A kiskörösi LC vármegyei első osztályban szereplő női csapata számára március 30-án kezdődik a 2023-24-es bajnoki szezon, amikor hazai környezetben fogadják a Lua Baja gárdáját. A kiskörösi együttes jelenleg a tabella első helyéről várja a tavaszi rajtot a 4 csapatos bajnokságban.